Gyakori tévhit, hogy a balzsamot a fejbőlre kell felvinni, pedig ez kifejezetten a hajszálak elsimítására alkalmas készítmény. Hajmosáskor a hajszálak szerkezete megnyílik, úgy kell elképzelni, mint egy toboz pikkelyeit. Ezeket a pikkelyeket simítjuk vissza a balzsam használatával. A fejbőlre kerülő balzsam eltömítheti a pórusokat, így érdemes odafigyelni, hogy szemben a skalptisztítókkal, amik kifejezetten a fejbőr tisztítására alkalmas készítmények, és a fejbőrön kell őket alkalmazni, a balzsam csak a hajszálak végére kerüljön fel. Így helyesen végezhetjük a hajmosás utáni hajápolást.